Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Backstage portréban. Ismét egy nagyon elegáns környezetben találkozom a beszélgető partneremmel, a Ritz-Cartonban vagyunk. Gyönyörű szép, majd mutatunk még több kamerállás is, hogy mindenki lássa, milyen szuper helyen vagyunk. De ami legfontosabb, hogy a vendégem is megérkezett, és már készen is áll a beszélgetésre, aki nem más, mint Csordás Tibi. Szervusz, kedves Tibi! Sziasztok! Hát ilyenkor, amikor mi találkozunk valahol, akkor mindig nagy ölelkezés, nem visszük túlzásba, de azért ilyen kis cimbizgetéssel indulunk mindig. Viszont most nem találkoztunk mostanában, a focin szoktunk találkozni, meg még nyáron elég aktívan az andorikos rendezvényeken, voltunk hajón, voltunk retro buszon, gyakorlatilag a nyár most nagy része legalábbis ezzel telt. Azóta egyébként nyár óta voltak azért bulik? Hát valamennyi volt így elszorva, de nem természetesen nekem sem minden rendezvényt visszamondanak azóta is, meg ezelőtt is, úgyhogy a szokásos. Hát pedig a Fiesta hangulat mindenkire ráfér. Lesz is egyébként a mai napon egy dal, mert meglátom, hogy kellő bátorságot tudok gyűjteni ahhoz, hogy a kongákat, amiket beszereztem, azt hozzam el, meglátjuk. Az is egy nagyon ismert kis nóta lesz, de ahogy láttam egyébként a Facebook oldalon, amit egyébként nyugodtan lehet lájkolni, csak úgy mondom mindenkinek, mert friss dolgokkal készült Tibi, egy klipforgatás volt, azt hiszem talán októberben forgattatok. Igen. És a klip az pedig már valószínűleg, amikor ez az adás menni fog, akkor már kiesett. Így van. Ennek így mi a címe? Ha úgy szeretnéd, ez most a legújabb dalom. Erről forgattunk egy image videóklipet Szegeden, és valószínűleg amire ez adásban lesz, addigra ez a klip már kint lesz az éterben. Majd be fogjuk egyébként linkelni, csak úgy mondom a nézőknek, hogy meg lehessen nézni. Ez milyen dal egyébként? Most láttam, a Herceggel is volt valami közös projekt. Nem, az már együtt dolgozunk vele, de az valószínűleg csak tavasszal lesz kézzelfogható. És hogy ez milyen dal, azt akartad kérdezni? Igen, hogy ez marad a latinos jelleg? Persze, természetesen. Hát most már lassan majdnem 10 éve egyedül vagyok, mint szólista, és ugyanazt az utat járom, amit annak idején még a zenekarral közösen elkezdtünk. Mert volt egy lemezed, amivel ilyen reggaeton jellegű, tehát picit a modernebb, vagy az autentikus latin zenétől egy picit eltávolodva, egy picit modernebb dolog volt az, mennyire szerette a közönség, mert egy picit is az ember változtat, és már a közönség így reagál, aki nagyon ilyen nagy fan, annak teljesen mindegy, hogy valószínűleg mit énekelsz, de vannak, akiknek már lehet, hogy az a tradicionálisabb, akik mondjuk így szalszáztak volna, azoknak már egy picit modernebb, vagy lassabb a tempó? Egyébként igazad is van részben, mert ez a jelenség, ez létezik, viszont azért mi még annak idején, amikor zenekar voltunk, akkor is eléggé... A latin zene az egy széles spektrumú valami, ez egy nagy halmaz, abban nagyon sok mindenféle dolog van, és mi próbáltuk is ezt mindig körüljárni minden egyes lemezünkön, tehát régebben is voltak úgymond popposabb vagy elektronikusabb dolog, és voltak tradicionális része is. Ezen a lemezen egyébként szintén ugyanígy van, ezen is van salsa, van rajta bachata, mindemellett, hogy van reggaeton is, ami gyakorlatilag a latinoknak a napjaink popzenéje. Igen, azért gondoltam, hogy maga ez a reggaeton lett egy kicsit ilyen popzenei, de hát az eddig is létezett. Ez létezett, valahogy... ez ő popzenéjük, most a világ fölkapta, ez már előtte volt, nekünk már 15 évvel ezelőtt is volt reggaeton a lemezeinken, ezt most többen ismerik. Felmerült már bennem a gondolat, hogy majd valami közös dolgot csináljunk, azon kívül, ha esetleg kongázok egyet. Szóval én nagyon szívesen énekelnék majd veled egy ilyen duettet, mert én szoktam latin zenéket csinálni, mondjuk a csacsacsa, mondjuk bossanova és talán mambo, nem vagyunk annyira bátrak, meg egy pici kis szalszát azért bele szoktunk mi is csempészni. De hoztál magaddal fényképeket, igen. Illetve hát én kértem, hogy küldtél sokfélét. Most nézzük meg az elsőt, indítsunk ezzel, ami nem is egy kép, hanem mindjárt 4. Különböző perspektívában vagy te a képen. Igen. És az nem tudom, az egy dobverő a kezedbe? Dobverő, és ami ott nem nagyon látszik, mert az egyébként egy dob, hát én nem vagyok már mai gyerek, 71-ben születtem, és akkoriban nagyon sok családnál volt, ez fémből volt ez a dob teljesen, tehát nem csak a kávája, hanem azt a vitőc, az is fémből volt, úgyhogy a szüleim nagyon szerették. Volt még egy ilyen pici kalapácsom, az most itt egyik képen sincs rajta, azzal ütöttem én azt nagyon, úgyhogy az anyukám azt nagyon szerette. Úgyhogy az valóban egy dobverő. És ott a szemüveg az volt később? Mert ott van egy ilyen kis szemüveg rajta. Hát Isten igazából én már nagyon pici koromtól szemüveges voltam.
Azok még talán annyira babaképek, hogy utána egész pici koromtól a mai napig szemüveges vagyok, tehát most is kontaktlencsét hordok meg. Ja. Tehát ez a mai napig tartó folyamat, de igen. És ez a hölgy. Igen. Itt már azért jóval idősebb vagy, itt kimaradt egy igen, kis... és ez a kép, ez Puerto Ricóban készült, és ezt azért is hoztam el, mert ez a lány volt az én régi társamnak a barátnője, és Isten igazából az, hogy mi ilyen szintre el tudtunk jutni ezzel a zenekarral, az azért nagy részben neki köszönhető, mert az ő, ahol ő, ez a lány lakott, annak a szomszédságában lakott Puerto Rico egyik leghíresebb zenekarának az egyik tagja. És amikor mi a harmadik lemezünkön kitaláltuk, hogy az autentikus részeket Puerto Ricóba akarjuk fölvenni, akkor kiszóltunk a Brenda nagymamájának, aki megkérdezte a másik nagymamát, hogy jönnének a Európából ilyen fiatalok, és hogy rá lehetne esetleg venni a zenekart, a kinti zenekart, hogy segítsenek, vagy hogy foglalkozzanak a mi kis nyomorunkkal, hogy mi mit szeretnénk ott csinálni. És akkor gyakorlatilag az volt az első ötletünk, hogy akkor a trombita felvételével gyűlt meg a bajunk, mert olyan magasakat kellett fújni, ami gondot okozott az itthoni muzsikusoknak, és akkor végülis a Brendán keresztül kapcsolatba kerültünk a kinti zenészekkel, aztán ennek az lett a vége, hogy nem csak a trombitát, hanem gyakorlatilag mindent, ami nem az ének. Főleg a szekciót érdemes, vannak páran, akik azért ezt nagyon jól mivelik, de azért mégiscsak az európaiság az nagyon benne marad ezekben a egész más... Teljesen más világ, és nem az volt a vicc, hogy nem csak olyan hangszereken döbbentettek meg, amiket kevésbé ismertünk, hanem például a basszusgitáron, vagy akár a zongora, tehát azok úgy zongoráznak kint, hogy még aki nem is a zongorista a zenekarban, hanem mondjuk csak szoktak lenni a nagy zenekarban ilyen karmesterek, még mellékesen még az is úgy zongorázik, hogy sírva fakadsz tőle. És akkor itt is van a csapat, tehát ővelük vettétek fel, vagy ez egy család? Hát ezt csak azért hoztam el, mert nagyon szeretem őket, ez a Brendának a családja, és elmentünk hozzájuk, úgyhogy ez ott van náluk. Egyébként ez elvileg a háznak a garázs része, amit nem garázsnak használnak, hanem inkább ilyen házon kívüli nappalinak. És itt ebben a kis épületben nagyon sok komoly buli zajlott. Mert hogy ti egyébként szerettek utazni. Tehát egyébként hogyan az nagyjából január-februárban mentek mindig, és akkor évközben is szoktatok menni azért hát, hosszabb időre, vagy nem jelent? Hát általában ugye te is tudod, hogy januárban van a mi szakmánkban úgymond az uborka szezon, akkor van a legkevesebb buli. Bocsánat, csak közben pont rájöttem, hogy nálam nem így volt, úgyhogy inkább... Mi volt? Mindig azt mondom, már januárból sincs semmi, aztán a végére egy csomó bulit mindig vissza kellett mondani, mert akkor jöttek a bálok. Farsan, hát meg jön be buli, de mindegy, számomra a legkevesebb, nem azt mondom, hogy egy se, de a legkevesebb az akkor, és akkor általában januárban egy hónapra így el szoktunk menni valahova, valami olyan helyre, amit szeretünk, többek között Puerto Ricóba is, nekem még Miami és Los Angeles a másik két ilyen. És mi az, ahol még nem voltál, de mondjuk szerettetek volna az, menni? Hát rengeteg ilyen van. Rengeteg. Ahova szeretnél nagyon menni, tehát olyan is rengeteg van. De rengeteg. Például Japánban még egyáltalán nem voltam, és az is nagy. De nem szívesen emelek ki semmit, mert millió hely van a világon, és itt jön a nehézség, hogy ahol meg már volt, oda is szívesen visszamenni. Úgyhogy egy élet igen, nem lesz elég. Ti egyébként ilyen ketten szoktatok utazni Csillával, feleségeddel, mondjuk közben egyeti. Össze is házasodtatok, mikor? Az tavaly évben ez volt? Ez már 3 éve volt. 3 éve? Már 4 is talán. Hoppá, és is itt van. Is van, igen. De felkészültek a kollégák. Igen. Na hát ez az esküvő, ez Tájföldön volt, és azért volt ott, mert az én feleségem az szeretett volna egy tengerparton házasodni, és neki fontos a buddhizmus, nagyon érdekli őt, és akkor gondolkoztunk, hogy hova menjünk, és akkor végülis az lett a végeredmény, hogy olyan helyre menjünk, ahol még egyikünk sem volt. És akkor itt jött a kefir a képbe, ja, aki az én esküvői tanul. Aki szintén jön, nem sokára. Igen, és gyakorlatilag az volt, hogy rengeteget járt Tájföldre, és akkor mondta, hogy akkor legyen Tájföldön, ott mindenféle paraméter megvan, jó idő, tenger, stb. Igen, meg őt már kialakította egy igen, kis kapcsolatot, és akkor van. Majd segít szervezni, gondolom. És így is volt, gyakorlatilag ő szervezte meg az egészet, és ez kint zajlott a tengerparton. Tehát az a valami, az a virág, boldogságkapu, igen, boldogságkapu. Az igazi növény virágokból van. Igazi virágokból van. És akkor ezt is kefir intézte ő, egy helyi virágkitővel megbeszélte, hogy csináljál már nekem egy ilyet, mert...
Őszintén szóval nem tudom, hogy az hogy került, arra lehet, hogy az ott szokott lenni, mert hogy ott gondolom nem mi voltunk az elsők. Itt utolsó. Hányan voltatok? Akkor már, a kefirék ott voltak? Igen, ez egy nagyon nagy sztori volt, mert igazság szerint kétszer volt meg az esküvünk, ugyanis ezt a külföldi esküvőt hitelesítetni, ezt egy elég bonyolult folyamat lenne, és akkor sem tudtunk volna kint esküdni a tengerparton, hogyha hitelesnek akartak, a bankokba kellett volna elmenni egy akármilyen épületbe, ezt mi nem akartuk. Úgyhogy az volt a végeredmény, hogy Magyarországon összeházasodtunk egyik hétvégén. Előtte való hétvégén, úgyhogy hogy az anyakönyv vezető az kijött hozzánk a lakásra, és otthon a nappaliba összeadott minket, úgyhogy az én szüleim, a Csilla családja volt ott, a tesója meg az anyukája, és utána elmentünk vacsorázni, és akkor ez úgymond megvolt a családi része a dolognak, így senkinek a szülei nem voltak úgy, hogy ők kimaradtak ebből az esküvőből, és utána mi egy hét múlva elmentünk Tájföldre, és akkor ott meg volt ez a buddhista bácsis sztori. Én Isten igazándiból ezt szoktam annak a napnak számolni, amikor... Igen, nálunk is úgy volt, hogy összeállosodtunk, meg volt a polgári szertartás, mert mi nem tudtuk, hogy éppen majd kit osztanak ránk, hogyha éppen rossz napja van annak, aki levezényli az egészet, akkor el van rontva az egész, begerjed majd a mikrofon, persze. Majd nem az a zene szólal meg, szóval aztán a Brigi úgy akarta nálunk, hogy gyorsan bemegyünk, összeállásunk, aztán kész, de akkor is voltak korlátozások, tehát jóval kevesebben tudtunk menni, de aztán a Brigi tudta nélkül azért rászerveztem, hogy csak legyen neki zene, a Farkas Gábor Gábrielt elhívtam, hogy énekeljen, meg azért felvettük videóra, hogy ez valami legyen, egy rózsaszín kedilekkel vártam, hogy kicsit visszaidézzük azt a pillanatot, mert közben kiderült, hogy akkor volt pontosan 7 éve, hogy megismerkedtünk azon alapon véletlenül, és csak úgy derült ki, hogy a Facebook feldobta, hogy aznap milyen emlékei vannak, és pedig akkor derült ki, hogy meg... Igen, most már megérzem. Szóval az a lényeg, akkor az esküvő megvolt, készülnek az új dalok, tehát hogy nem estetek annyira kétségbe, hogy kell téged elképzelni otthon, tehát mennyire csinálod meg a házi munkát. Nálunk az a beosztás, hogy a porszívózást, meg a stúdiómat, azt teljes mértékben én takarítom, és akkor hát így megosztjuk gyakorlatilag, úgyhogy besegítek otthon. Na hát ez nagyon jól hangzik. Egy pár percre elbúcsúzunk a nézőktől, egy Fiesta dalt fog énekelni nekünk Tibi, Revicki Balázs zongora kíséretében, és ha felszívom magam eléggé, akkor még én is beszállok a porszívózásra. Forró nyár volt, a szívem nyitva, és már megrészegített az éj. Lent az utcán tartott az ünnep, és te egyszer csak hozzám léptél. Nem mondtál semmit, nem kértem semmit, ó, csak táncoltunk órákon át. Eljött a hajnal, egy csöndes dallal, és te eltűntél mellőlem végleg, úgy tűnik végleg. Könnyen jöttél, könnyen mentél, Angelina, megvérgeztél. Könnyen jöttél, könnyen mentél, Angelina, megvérgeztél. Forró nyár volt, a szívem nyitva, s engem megszérített már az éj. Lent az utcán hozzám léptél, aztán ott hagytál oly könnyedén. Én most is várlak, még mindig várlak, hát ha eljössz még egyszer, majd értem. Itt lesz a hajnal, azzal a dallal, és te nem tűnsz el mellőlem végleg, nem vagysz itt végleg. Könnyen jöttél, könnyen mentél, Angelina, megvérgeztél. Könnyen jöttél, könnyen mentél, Angelina, megvérgeztél. Könnyen jöttél, könnyen mentél, Angelina, megvérgeztél. Könnyen jöttél,
igényen mentél, Angelina, megvérgeztél. Yeah! A produkció után visszatérünk egy kis beszélgetésre, hát őszintén megmondom, elszokott a kezem azért a kongázástól, úgyhogy az ízületeim az itt pár napig még biztos, hogy fájni fognak, de annál jobb érzés volt újra nosztalgiázni egy kicsit. Tibi, nagyon szépen köszönöm ezt a dalt, Angelina című dal. Ez egyébként konkrétan valami hölgyről szól, tehát hogy volt az életedben egy hölgy, akit mondjuk megismerték külföldön, vagy ez ilyen jól hangzik és kész? Hát ennek az a története, hogy amikor írtuk ezt a dalt, akkor álltunk a stúdióba, és csak így beszéltünk, hogy ebben valami olyasmi refrén kellene erre, hogy könnyen jöttél, könnyen mentél, Angelina, megvégezt, kb. Ezt most komolyan mondom. És kivel írtátok? Te írtad, te a szöveget szoktad írni? Vagy hát általában én írtam a szöveget, és általában Tom írta a zenét, de minden lemezen voltak, amik csak az én dalom volt, vagy csak az övé, vagy szerepet cseréltünk, enyém volt a zene és az övé a szöveg, de speciál ez konkrétan úgy volt, hogy álltunk ott, hangszerelgettünk a stúdióba, és akkor mi legyen a szöveg, és így, amit elmondtam. Milyen hobbi van esetleg? Mert azt utazás beszéltük, nyilván a zene a mind a mellett, ugye ez mindig is közönség felnevetezen persze, hogy a hobbi a munkánk, és ez milyen hát jó. Egyébként az, hogy az hogy van-e valami még azon kívül, a zenén kívül? Hát a sportokat, azokat nagyon szeretem. Szeretem a vízisportot, ugye együtt focizunk, és hát motorozás. Igen, hát most nem nagyon láttok, a foci csapatban volt valami kis betegség, vagy hát, koronavírus nem kaptátok el nyugtasban? Nem, hanem én már nyüglődök az egyik fogammal már egy jó ideje. Már lassan 3 éve, és most volt egy ilyen állkapocs műtétem, úgyhogy azért nem mentem hozzátok. Így valahonnan kiszedtek csöndet, és ezt valahol máshol. De hála Istennek itt vagy. Szóval a motorozás, mert aztán közben belebeszéltem. Igen, motorozás. Ez a motor, amit itt látunk, ez a tiéd? Igen, ez az én motorom, és ez egy egyedi épített motor. Amit igen, azt már mondom, nem nagyon szoktam látni ilyen motorokat. Hát ebből egy darab van a világon, ezt van, vagy én ez terveztem, ez egy Kawasaki Ninja volt egyébként, még kislánykorában. És honnan jött neked ez a műszaki beállítottság, az gyerekkorodból, vagy hol? Igen, mert a... Kevesen szoktak maguknak motort tervezni, csak azért. Hát az van, hogy én amikor 7 éves lettem, akkor mi kiköltöztünk Tárnokra, én Pesten nőttem föl. És az apu, az egy ilyen bedolgozó volt ilyen különböző cégeknél, és ilyen villamos berendezéseket, meg mindenféle ilyen dolgokkal foglalkozott, de egyébként egy ilyen kiköpött ezermester űrge volt. És otthon minden volt, tehát a heggesztőtől, a kompresszoron át, a darun, az oszcillátor, de nem tudsz elkezdeni, ott minden volt, amire bárkinek szüksége van, és én ebben a millióban nőttem föl, és már nagyon, mikor nagyon pici voltam, akkor én még Simpsonnal kezdtem a motorozást, illetve kisromet után a Simpson, és a Simpsont akkor elkezdtem így fényezni, mert hogy otthon volt fényezőműhely, apunak kellett fényezni dolgokat, és én elkezdtem a saját motoromon dolgozni, átalakítani, fényezgetni, stb. Aha. stb. És akkor ez annyira jól sikerült, hogy utána már mások is megkértek, hogy készítsek nekik különböző átalakításokat, úgyhogy én tinédzser koromban gyakorlatilag már ilyesmikkel foglalkoztam. Hozzáteszem, hogy ezt a motort nem én építettem, viszont én fúdáltam ki, hogy nagyjából milyen legyen, és utána megkerestem. Bár először az volt a tervem, hogy én fogom megcsinálni, aztán megkérdeztem egy szakembert, egy heggesztés egy miatt. Egy tibinára úgy azért ennek ne álljenek itt. Hát igen, az volt, hogy elkezdtünk beszélgetni, és akkor így folyt a beszélgetés, akkor így a végén mondtam, hogy jó, figyelj, köszönöm szépen a tippeket, de akkor most már nem én akarom megcsinálni, elviszem nektek, és elmondom, hogy én mit szeretném. Nem az, hogy magadnak az ötleteket megtartottad, azt szerintem, hogy megcsináltam. Figyelj, ha ennyi ötletet mondták, akkor csináljátok meg ti. Hát meg éreztem, hogy én kevés lennék ahhoz, hogy ezt megcsináljam. És volt valami ilyen esély, hát akkor már régóta motorozol, valami olyan esésed, amiről kicsit összetörted magad, vagy persze, természetesen. A bulvár sajtónak is kell valami. Gyerekkorom óta motorozok, és mind a két vállam a motorbaleset miatt van sérülve. Tehát különböző
életem különböző szakaszaiban, de mind a kettő vállam azért. De az, hogy az fáj, vagy nem tud felemelni valameddig, vagy mit? Hát, igen, most a legutolsó balesetem az kb. Az 4 éve volt, amikor pont ez a motor elkészült, és még egy másodpercet se motoroztam bele, ja. Mert hogy télen lett kész, és otthon pakolgattam a garázsba, és nem tudom, hogy valahogy földölt a motor, és rám dőlt, és neki lökött. Ja, hogy így volt motorbaleset. Igen. Hát nekem is maximum ilyen balesetek történtek, mert nem ülök motorra. El is ütöttek egyszer még fiatalabb koromban, a másik vállamat ezt úgy, de ez a motor, ez eltörte álló helyzetbe a garázsba a vállamat úgy, hogy még 0 kilométer volt benne. Na hát az szerencsétlen. De akkor valószínűleg a koncertek közben azért nem voltak ilyenek, tehát nem esett rá, de nem tudom, a lámpa vagy... Ott nem, ott egyszer csak lerántottak, akkor meg ebből a csontomból lepattant egy darab innen a csípőcsontomból. Valószínűleg pont ezért volt, egy Luis Miguel koncertet láttam, Isten biztos, hogy ismered, fantasztikus zenészek. Na hát ott aztán a basszusgitározás meg minden szinten az érdemes megnézni. Luis Miguel nevét ajánlom mindenkinek figyelmébe, aki szereti a latinos zenéket, és jó csajokat akar látni. Olyan csajok vannak azokon a koncerteken, hogy tessék férfiak rákeresni. Ez bármilyen latin zenére igaz. És hát akkor ugye itt van a közönség. Ez itt most készült, amikor így majdnem, hogy visszatértünk, vagy ez még a szép időkben? Azt hiszem talán tavaly nyár. Nem idei. Hát mostanában ennyi embert nem látni egy helyen. Hát ez egyébként sok az élő zenekaros fellépés, vagy azért inkább ilyen fél playback jellegű dolgok? Hát inkább fél playback jellegű. Hát az a baj, hogy nekem a nagy zenekar, az igazi teljes élő zenekar, az ilyen 15-17 tagú zenekar. Az nagyon ott hány fúvós van? Hát 5. 5 fúvós, zongora, basszus, a többi perka. Vokál. Tehát 15 az a minimum, plusz én. Értelemszerűen ennek a szanyagi része is egy sokkal tetemesebb, nagyobb színpad kell, kivitelezés is bonyolultabb. Ezt szokták a legritkábban megrendelni egyébként. Az egyszemélyestől a szimfonikig minden van. Én is erre vagyok beállva, hogy minden legyen. Persze. Zongorával kell, például a Levicki Balázsra, ami gyakran szoktunk egyébként együtt játszani, azt is nagyon szeretik, mindegyiknek megvan a varázsa, most egyikkel se. Nagyon, úgyhogy... Ez a műsor is egy kicsit azért jött létre, egyrészt, hogy lefoglaljam magam, és egy kicsit fejlesztem is magam, másrészt meg most végre van idő a kollégákkal beszélgetni egy kicsit, mert egyébként normál esetben mindig elrohanunk egymást, mert mondjuk veled pont a nyáron azért viszonylag sokat tudtunk beszélgetni. Hát, igen, de ez is egy speciális esemény, hogy egy közös rendezvényen voltunk összezárva, tehát ugye azért nem olyan nehéz. Igen, hát ott mindenféle műfaj képviseltette magát, az MC haverőken, hát a Sipos F. Tomi, aki majd szintén lesz vendégem, vagy te mondjuk a kefirrel ott nem futottál össze, mert vagy te voltál, vagy ő volt helyettem, igen. Váltottátok egymást, és akkor itt a gitár, illetve ez egy ilyen otthoni kis stúdió. Ja, gondolom. Igen, ez az otthoni stúdiómba készült. És akkor te tudsz is rendesen gondolom gitározni, de nem a fotókedvér. Hát én gitárosként kezdtem, sőt, legelőször, legfiatalabb koromban dobolni akartam, csak mivel nem sikerült dobszereléshez jutnom a szüleimben. Te hol nőttél fel egyébként? Hát 7 éves koromig Pesten éltem, és amikor elsős lettem, akkor Tárnokra költöztek ki a szüleim. De tehát gyakorlatilag nem messze Pestől. Tehát hát azért mellett van egy 20 kilométer. Lett volna lehetőség mondjuk dobolni tanulni. Nekem szerencsém volt, mert pont egy 91-ben indult akkor egy ütőtanszak Magyarországon, igen, Marcaliban, ahol születtem, és egy fantasztikus tanárom volt, az Amadinda Ütő Együttesnek volt alapító tagja. Tehát az inkább a klasszikus dobolás, tehát amit az iskolában lehet megtanulni. De és akkor azóta, most a dobolás az nincs, én is hagyom. Hát ez még 77 körül volt, amikor én dobot akartam magamnak szerezni, tehát hogy azért az így jó régen. Kis amatit pedig lehetett volna. Hát na mindegy, nem jutottam el odáig, és akkor egyszer egy házi buliba nálunk maradt egy gitár, és akkor én így kezdtem és el gitár. És akkor így megtanultad, ha már ott van, akkor. Igen. Nekem akkor... a gitározás az annyira ilyen misztikus, de nem értem a rendszerét. Tehát még a zongora ugye szépen le van terítve. Szerintem a zongorázni nehezebb. Már mindenkinek az a nehezebb, amit nem na tud. És akkor itt van a zenekar, ezt is akartam kérdezni, aztán pont jókor jött ez a kép. Igen. Kicsit ilyen adhok jellegű jönnek a képek, direkt egy kicsit azt szimuláljuk, mint hogyha előkapnánk a telefont, ott sincsenek rendszerező, össze-vissza, be van dobva minden. Szóval ez pedig a Junkies. Ez a Junkies, hát nekem a Fiesta előtt igazából a Junkies volt a másik olyan nagyon komoly zenekarom, amivel lemezeket csináltunk, amivel turnéztünk, meg az a zenekar gyakorlatilag a mai napig is van. És már ez például a 25 éves jubileumi koncert volt, már én utánam 25 éves, tehát hogy én még a 25 év előtt voltam a Junkiesnek az énekese, mert az új énekessel van 25 éve. És hát januárban
január ilyen harmadika körül, még mielőtt el szoktunk menni nyaralni, akkor szokott lenni egy ilyen Rockstar Meeting nevezetű összeröffenés, és akkor én minden évben szoktam még a régi rockzenész kollégákkal felállni a egy bizonyos szórakozó helyen, ahol nagyon sok... Épp ezt nyugodtan mondhatod, mert... Ja, Barbanegrában szokott lenni ez a ilyen nagy happening, és sokat szoktunk játszani, és ez a kép konkrétan a 25 éves jubileumi koncerten volt, ahol meghívtak a fiúk, nagyon kedvesek voltak, kaptam egy saját blokkot, és a kezdetek címszóval följöttem a színpadra, és 3 vagy 4 dalt játszottam velük. Itt pedig ez azért érdekes kép, mert ugye... Az aktuális énekes? Igen, az Andris van, és utánam került oda, és ez volt most már 26 évvel ezelőtt. És hál' Istennek teljesen olyan viszonyban vagyunk a Andrissal és meg a zenekar többi tagjával, hogy nincs testvérem, de valószínűleg, hogyha lenne testvérem, akkor az valami ilyesmi kapos lenne, hogy... Nincs tesód. Nekem nincs, én egyke vagyok. Te egy tök hülyeséget fogok érezni, lehet, hogy én egyébként ezt félreértettem. Annak idején, hogy amikor a Fiesztában ott kimondottan nem mutathattad ezeket a tetoválásokat? Hát, nem is azt, hogy nem mutathattam, hanem inkább az volt, hogy amikor mi ezt elkezdtük, ugye ez 2000-ben volt, ez 20 évvel ezelőtt, akkor azért még az ilyen mennyiségű tetoválás azért úgy nem volt annyira elfogadott, vagy... De akkor is már ennyi volt? Aha. Ja. Hát mondjuk a nyakamon nem volt, mert valamennyivel kevesebb volt, de nagyon sok volt rajtam, és ennek nem volt akkor még ekkora kultusza, hogy úgy mondjam, és úgy gondolkoztunk, hogy mivel a mi zenénket nem csak a fiatalok szerették, hanem valószínűleg feltételeztük, hogy ez ilyen viszonylag kortalan történet, ezért úgy gondolkoztunk, hogy az, hogyha valaki nem látják, hogy van tetoválás, azért biztos, hogy nem közösítik ki, vagy nem fogják utálni, ellentétben azt nem lehet tudni, hogy ha látják, akkor hogy reagálnak. Úgyhogy az első időben tudatosan nem voltam rövid ujjúba, de aztán utána az első lemez után, amikor Isten igazából kiderült, hogy az emberek szeretik ezt a zenét, és engem is szeretnek, meg minket is szeretnek, onnantól kezdve ez már nem volt különösebben titok. Nem gondolnám, hogy bárkit a tetoválás ennyire zavarna, aki fedes, hogy főleg ha még a Junkies koncerten gyanítom, hogy senkit nem... Igen, nem de mondom, hogy itt arról volt szó, hogy azért mi bekerültünk a Dáridóba, egy teljesen más közönség, stb. Tehát, hogy ott néztek idősek, ott mindenféle ember volt. Tehát az, hogyha valami nincs rajtad, az abból biztos, hogy nem lesz baj. Most ezt mi nem akartuk megrizikózni, hogy most valaki azért nem szimpatizál a zenekarral, mert hogy néz ki ez a csáv olyan, mint egy bűnöző. Azután, miután már megszerették a zenekart, akkor már nem volt ebben gond. Egy picit akkor vissza a magánélethez, csak ugye Csilla, ugye a feleséged, igen. Ő szokta intézni a kis dolgaidat is, tehát ő kvázi hát mondjuk úgy menedzsel. Hát igen, ő intéz minden háttérinfót. Meg ugye egyébként szervező, tehát engem is felhívott, bár nem tudom, hogy bemutatkozott-e, vagy csak nem esett le, de egy ilyen szervezőirodánál is dolgozott. Valószínűleg most kvázi munkanélküli, mert most az is gyakorlatilag megszűnt. Ugye én is nemrég nősültem, te mondtad, hogy 3 éve, hogy amennyire van terben a gyerekvállalás nálatok? Hát abszolút terben van, olyannyira, hogy már tavaly is vesztettünk egyet. Úgyhogy megint azon vagyunk, hogy most kellett várni egy picit, úgyhogy most már ez az idő elmúlt, úgyhogy megint rajta vagyunk azon, hogy legyen babánk. Hát én már nem soká 50 vagyok, úgyhogy nekem már itt van az ideje. A Csilla se annyira fiatal, meg 41. Úgyhogy abszolút terben van. Nagyon szépen köszönöm, Tibi, hogy eljöttél. Én bízom benne, hogy a következő alkalommal majd már úgy tudunk beszélgetni, vagy mindenről nem tudtunk beszélgetni, hogy akkor már édesapa leszel, és én is, és akkor még lesz egy közös téma. Mi is tervezzük. Reméljük, hogy hamarosan találkozunk majd a színpadon, vagy akárhol, minimum teljesen mindegy, vagy valahol, vagy igen, vagy foci, de most focid is el lehet, mert gyorsan profikká kell válnunk, akkor lehet, tehát most amatőr focid is el lehet. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél, az együtt muzsikálást is. Igazából már nagyon vágytam erre, hogy egy ilyen régi motorossal együtt tudjak egy mondjuk úgy színpadon játszani. A nézőknek pedig nagyon szépen köszönjük a figyelmet, hasonlóan érdekes, őszinte beszélgetéseket hallhattok majd tőlem a Backstage portréban. Tessék feliratkozni a YouTube csatornára, hogy első kézből értesüljetek arról, hogyha egy videó felkerül. Egyébként nagyon gondolkozni sem kell, hiszen minden csütörtökön este 6 órától a YouTube csatornámon megtaláljátok a legújabb videót, a legújabb őszinte beszélgetéssel. Köszönöm szépen, hogy velünk voltatok. Gájer Bálint voltam. A Backstage Portré együttműködő partnerei.
Alef Magyarország, a szakértő informatikai disztribútor. Flexon Work munkaerőkölcsönző Kft. Azonnali megoldás munkáltatóknak és munkavállalóknak. JÁSZ Logisztikai Centrum Kft. Szállítmányozás, raktározás felsőfokon. Skoda Schiller. Új és használt autó értékesítés. Autók szeretettel. K és 3S Kft. Munkavédelem tetőtől talpig. Veritas borkereskedés. 25 év tapasztalatával. Gájer Bálint eleganciájáról a Diegel Store Budapest gondoskodott. A helyszínt a Ritz-Carlton Budapest biztosította.